konferenciánk második napján, Isten hozott nyelvnek, és hát az első előadónk, hadd köszöntsük dr. Goheen kanadai professzor urat, aki missziológiát tanít még mindig a Fálló College-ban, a Regent College-ban, Vancouverben, a Covenant Theological Seminary-ben, nemzetközi előadó sok helyre hívják, és rengeteg könyvben jelent meg a missziológia terén a paradigmaváltás kérdéskörével foglalkozik, és ennek jegyében ír, publikál, és nem akar nyugdíjba menni. Nagy megtiszteltetés és kívánság számomra, hogy megismerhettem. Dani Eszter hozta el, aki az első előadást fogja fordítani. Azok után, hogy Kárpátaljára is elvitte a 90-es években, mesélt ilyen kocsi lerobbanásos történetekről, ami neki amerikaiban külön érdekesség volt, vagy pedig arról is, hogy a Kárpátaljai püspök azt mondta egyszer, hogy ti nyugatiak fogalmatok sincs arról, hogy mi az Isten szuverenitása. Ezt majd igazán adta előadókon. Csak annyit szeretnék ehhez tűzni, hogy ő nem tartja magát amerikai teológusnak, noha az évek felében Phoenixben, Arizona, Egyesült Államokbeli helyen 5 hónapot tölt és tanít, a másik felét pedig Vancouverben, és még 2 hónapot Brazíliában és Chilében is tanít. Mindezek mellett vagy 7-8 évig járt Magyarországra és missziológiai, lelkészi továbbképző missziológiát tanított, nekem is részem lehetett ebben, és hát így örömmel veszük azt, hogy eljutott Kolozsvárra is, és hát azt tartja fontosnak, hogy 2 könyvben megjelent a Kárpátaljai kiadónál, ezt látjátok, 2 is majd bemutatója lesz ennek, de az ő munkája alapján is tanítjuk itt a missziológiát, teológiát. Hát a 90-es években már eljött Erdélybe is, és itthon érzi magát. Ugyan egyszer előfordult, hogy az ortodox teológián is előadott, és akkor nagyon erős vita keletkezett. Szeretettel köszöntünk, kérjük, hogy professzor úr tartsa meg az előadását. It's very good to be with you. And it's delightful to be able to have Esther translate for me. And then Leventa and my second. I met Esther in the 1990s when she was a graduate student that I taught at Calvin Seminary. And it was through her that I met Leventa and was able to visit him in Ózd, as he mentioned already. So these are two very dear people to me. Very precious friends. Leventa has asked me to address the topic
of the biblical story and postmodernity. Levente arra kért, hogy a bibliai történet és a posztmodern találkozásáról beszéljen. So if you don't like that topic, blame Levente. Ha nem szeretitek ezt a témát, vagy címet, akkor Levente a hibás. Maybe he asked me to address it because Vancouver is known as one of the most postmodern cities in the world. Lehet, hogy azért kért el Levente, mert Vancouver a világnak az egyik legposztmodernebb városa. And that's my home. És ez az én otthonom. And so I'm surrounded by this postmodern context. Tehát én ezzel a posztmodern kontextussal vagyok körülvéve. But I'm going to address it through a certain interpretive lens. De én egy bizonyos magyarázó szemüvegen keresztül fogom ezt. That of mission. Ami pedig a missziónak a lehetsége. That word is a contested term. Ez egy contested. Vitatott fogalom. But I'm talking about the role of God's people in the biblical story. Isten népének a szerepéről fogok beszélni, ami a bibliai történetben kibontakozik. The biblical story has a missional direction. A bibliai történetnek missziói irányultsága van. It moves from one people to the many, egy emberből indul ki a sok felé, one place to the ends of the earth, egy helyről a világ végéig, and God has chosen and covenanted with the people to play a role to accomplish His purpose. És Isten kiválasztott és szövetséget kötött az ő népével azért, hogy az ő tervét megvalósításában beszálljanak. So without getting into it deeply, I would offer you this definition that I'm working with on mission. Tehát ezt a fogalmat kíván, ezt a definíciót kínálom föl nektek, amiben én a missziógiában dolgozom. We are to be the new humanity. Hogy legyünk az új emberiség. In every cultural context. Minden kulturális környezetben, kontextusban. For the sake of the world. A világ érdekében. To the praise of God's glory. Isten dicsőségére. And it's because we cut it too much, so you should start the more sentence and one and then I translate it. Okay. We are to be the new humanity in every cultural context for the sake of the world to the praise of God's glory. Tehát legyünk az új humanitás, az új emberiség bármely, minden kulturális kontextusban a világért elkötelezve Isten dicsőségének magasztalására. And it's because every cultural context is idolatrous. És mivel minden kulturális kontextus bálványimádó, and threatens the vocation of God's people, és fenyegeti Isten népének az elhívását, that we must spend time trying to understand the idolatry of our cultural context. Ezért nagyon fontos, hogy időt töltsünk azzal, hogy a kulturális kontextusunk vizsgálatára fordítsuk időt. So I'm concerned to address this topic through the lens of mission. Tehát most ezt a témát én a misszió szemüvegén keresztül fogom vizsgálni. But a second introductory comment. És a második ilyen bevezető megjegyzésem. I'm concerned with pastors and not academics. Én most lelkészekre, és nem csak most általában én a lelkészekért aggódom, vagy rájuk figyelek, és nem az akadémiai magasságra. I'm concerned with what I call postmodernity on the streets or on the ground. Mert azt foglalkoztat, hogy milyen a posztmodern az utcákon, a mindennapokban. Not an academic analysis of postmodernity. Nem egy akadémiai magasröptű analízis érdekel a posztmodernről. But the postmodern spirit that lives in the people that attend our churches and in our neighbors. Hanem az a posztmodern lelkiség, ami az emberekben van, ami az embereket határozza meg, akik ott ülnek a templomainkban, vagy akik a mi szomszédaink. And my concern is not just to understand it, but how can this help us to disciple God's people to be faithful? És nem csak megérteni akarom, hanem hogy ez a megértés hogyan fog segíteni abban, hogy hűségesen tanítványozzuk őket Isten útján. But I face also the difficulty here of context.
Every year, my wife and I live and teach in 4 different countries. Minden évben a feleségemmel együtt 4 különböző országba utazunk, ahol tanítok. Canada, US, Brazil, and Chile. Kanada, USA, Brazília és Chile. And I discuss postmodernity in every single one of those countries. És minden 4 országban tárgyalom a témát a posztmodernnek. And it takes a very different shape in each national context. És minden nemzeti kontextusban más formát ölt a posztmodern kultúra. And no doubt in Romania it's going to take another context. És nem kérdés, hogy Romániában szintén más kontextusban jelenik meg. And so it's going to be necessary for you to understand that I'm coming at it from a North American context. És ezért fontos, hogy megértsétek, hogy én egy észak-amerikai kontextusból érkeztem. And I pray that it will connect with your context. És hogy imádkozom azért, hogy ez valahogy kapcsolódjon a ti kontextusokhoz. And a last introductory comment. És az utolsó bevezető megjegyzésem. Postmodernity is not the only powerful cultural spirit at work in the West today. A posztmodern nem az egyetlen erőteljes lelkiség, ami a nyugaton ma jelen van. From my perspective, there are at least 3 macro cultural spirits at work. Én úgy látom, hogy mi legalább 3 ilyen makro hullám is jelen van. Economic and global modernity. Gazdasági és globális modernitás. Postmodernity. Postmodern. And consumerism. És a fogyasztói verseny. And I think these are all entangled. És ez a 3 mindig össze van fonódva. And so it's not so easy sometimes to disentangle postmodernity from this. És ezért nem olyan könnyű leválasztani ebből az összekobolyodott szálakból csak a posztmodern. But I want to use a diagram Egy diagramot szeretnék használni. that I've used teaching worldview in the university for about 3 decades. Amit használok körülbelül 3 évtizede már a tanításban. I call this living at the crossroads. Mi útkereszteződésben élünk. The church finds itself living in between 2 stories. Az egyház 2 történet között találja magát, vagy mind a 2 történetben benne találja magát. The Western cultural story, Egyrészt a nyugati kultúra történetek, which I'm describing for the moment as modernity collapsing into postmodernity. amit én most úgy írok le, hogy a modernitás, ami belezuhan a posztmodernitásba. But we're called also to live in the biblical story. De mi arra vagyunk elhívva ugyanakkor, hogy a bibliai történetben éljünk. The unfolding story of God's work of redemption of creation from sin. Isten kibontakozó tervében, ami a teremtéssel kezdődött, a bűnesetben keresztül, aztán az ő megváltásában folytatódott, és a visszajövetele felé tart. And it'll be this diagram that kind of governs my 2 lectures today. És az én 2 előadásomat ez fogja irányítani ma, hogy ez határozza meg. How are we to understand our postmodern context? Hogyan tudjuk megérteni a mi posztmodern kontextusunkat? And how are we to nurture God's people to be faithful as they live in the biblical story within this context? És hogyan tudjuk mi a gyülekezetünk tagjait úgy támogatni, táplálni, hogy a bibliai történetet éljék meg, miközben a posztmodern kultúrában éljék. But before I begin to discuss postmodernity, Én mindig mielőtt a posztmodernitást kezdem kibontani, let me register a concern. Egy aggodalmamat hadd mutassak föl. A concern that is my problem and the problem often of the university. Ami az én problémám, de sokszor a mi egyéni problémája is. The rationalism and the naturalism of our culture has often caused us to reduce our cultural analysis to worldview or ideology. A racionalizmus és a naturalizmus gyakran azt okozta, hogy leredukáljuk
So rationalism and naturalism has reduced our cultural analysis a kulturális analízisünket redukálta to worldview or ideology. Világnézetre vagy ideológiákra. We've reduced our analysis to a rational analysis of distinctive components. Különböző komponenseknek a megkülönböztetett, külön választott elemeire. And analyze it totally in a rational framework. És ezeket teljesen racionális keretek között analizáljuk. This is very important to do. Ez fontos megtenni. And I will be doing that. És én is meg fogom tenni. But spending time with pastors and teaching them has caused me to see the importance of seeing something else. De miközben lelkészeket tanítok, ez ráébresztett arra, hogy valami más is látnunk kell. Over the last 4 years, Az elmúlt 4 évben in the United States where I teach in Phoenix, az USA-ban, ahol Phoenixben tanítok, there have been 3 things that have converged. 3 dolog kapcsolódott össze. COVID, a number of racist incidents with African Americans, rasszista esetek afrikai-amerikaiakkal, and a growing division in the country between a Trumpism on the right and a radicalization of wokeism on the left. És politikai feszültség, ami egyre jobban szétválik, vagy szétfeszül, egymáson feszül. Az egyik oldalon a trumpizmus, a másik oldalon pedig a wokeizmus. This has grown to a radical fragmentation more and more within the country. És ez egy ilyen fragmentációhoz vezet egyre inkább az országot, egy ilyen széteséshez, vagy fragmentációhoz. And I have seen literally through those COVID years, pastors every week shed tears. És a COVID alatt én hétről hétre láttam lelkészeket, akik könnyebben fakadtak ki. As these pastors have struggled seeing their own people in bondage to cultural idolatry. Ahogy ezek a lelkészek látták, hogy mennyire megkötözi az ő gyülekezeti tagjaikat a kulturális bálvány. And the suffering that they've experienced as they push back on it. És hogy mennyire kellett szenvedniük, amikor ezzel ellen felemelték a szavukat. It's made me realize Ez engem arra felismerésre vezetett, that we have to speak with the Apostle Paul of the powers. hogy mi Pál apostolral együtt az erőkkel, a hatalomról szemben kell, hogy beszéljünk. N.T. Wright, in his commentary on the book of Colossians, says this. N.T. Wright a Kolossi levélhez írott kommentárjában ezt írja. For Paul, the powers were the unseen demonic forces working in the world. Pál számára ezek a hatalmasságok, a láthatatlan szellemi hatalmasságai a világban. Through oppressive cultural systems, ezek elnyomó társadalmi rendszereken keresztül that enslave and tyrannize human beings. jelentek meg, amelyek rabszolgává teszik és uralkodnak a másik ember felett. So as we describe postmodernity, Tehát ahogyan mi leírjuk a posztmodernet, we're talking in Pauline terms about the powers. Ha páli terminusokat használjuk, akkor az erőkről és hatalmasságokról kell beszélni. An oppressive cultural spirit És elnyomó kulturális lélekről, that is powerful, ami hatalmas, enslaving, és rabszolgává tesz, and brings painful consequences. És fájdalmas következményekkel jár. And I believe pastors will see the fruit of these powers. És nagyon bízom benne, hogy a lelkészek meglátják ezeknek a hatalmasságoknak a gyümölcseit. So for me, trying to understand postmodernity, tehát amikor én próbálom megérteni a posztmodernitást, as pastors, is not simply an academic exercise.
És segítem ebben a lelkészeket, ez nem csak egy akadémiai gyakorlat. But it equips us to know how to help our people. Hanem abban segít bennünket, hogy lássuk, hogy hogyan segítsük a gyülekezeti tagjainkat. Live faithfully amidst the powers. Hogy hűségesen éljenek mindezek között a hatalmak és erők között. So I want to speak generally speak about post-modernity. Tehát most már a posztmodernről akarok beszélni. And begin with sort of a general description. És egy általános leírással kezdem. Postmodernity is a huge cultural phenomenon. A posztmodern az egy nagy kulturális fenomen. A pervasive cultural spirit. Egy minden magában foglaló kulturális lelkület. And so clearly I can't give a full analysis of this cultural power. Tehát nem tudok világos nyelvre egy teljes analízist adni. But to describe this generally, de általánosságban mégis ezt bemutatni szeretném. Postmodernity is a spirit of challenge to or protest against modern humanism. A posztmodern mégis egy válasz, egy kihívás a modernizmusra. A humanism that has flowed from the Enlightenment. A modernizmus humanizmusára, ami a felvilágosodásból fakad. We don't believe these modern stories of progress anymore. Már nem hiszünk a modern történetnek a fejlődés hitében. These are failed stories. Mert ez elbukott. Or to use the language of Leslie Newbigin, vagy hogyha Leslie Newbigin nyelvét használjuk, the great 20th century missionary that I did my doctoral dissertation on. Ő a 20. század egyik nagy missziológusa, akivel én a doktori disszertációmat írtam. Modern humanism is collapsing into postmodern humanism. A modern humanizmus posztmodern humanizmusba omlik szét. Vagy abba omlik bele. It's collapsing beneath the weight of its failure. Tehát szétesik, összeesik, mert felismerődött az ő hibája, hogy elvétette, amit ígért. Enlightenment modern humanism promised progress. Mert a felvilágosodás és a humanizmus fejlődést ígért. Toward a better world. Egy jobb világot. A world often where biblical language is used in the 18th century to describe it. Egy olyan világot, amit sokszor a 18. században egyébként a bibliai szóhasználattal írtak le. It's a world of justice and liberty and happiness. Az igazságnak a világa, a szabadságnak és a boldogságnak a világát ígérte. And freedom and equality. Szabadság és egyenlőség. And all of these are going to come on the basis of human rationality. És mindez majd az emberi, a humanista racionalitással fog beköszönteni. Especially as science is translated into technology and modern social institutions. Ennek egy különleges útja az, hogy a tudomány a technológiában folytatódik, vagy valósul meg, és így ami a... Yes. It's alright. Szóval a tudomány, science, technology and modern. You're talking about translating the technology and social institutions. That's also so. Szociális, tehát ezek szociális társadalmi intézmények. In postmodernity, we don't believe this story anymore. A posztmodernitásban mi már nem hiszünk ebben a történetben. It's failed to deliver on its promises. Elvétette, hogy az ígéreteit betöltsen. And postmodernity is a comprehensive challenge to everything modernity has stood for. És a posztmodern az egy átfogó kihívás vagy támadás mindennel szemben, amit a modern kor állított. I think Enlightenment modernity remains a very powerful vision today. Azt gondolom, hogy a felvilágosodás és a modernitás még mindig egy nagyon erőteljes valami mai napig. It's still very much alive in its economic form.
még mindig valóságosan életteltenien jelen van a gazdaságban. And it is spreading throughout the world in globalization. És az egész világon terjeszkedik a globalizáción keresztül. And it seems that postmodernity accompanies this where it goes. És úgy tűnik, hogy a posztmodern erre csipaszkodik, úgymond, és ahova ez a globalizációval terjed, a posztmodern is megfelelhetjük. And so a key component of this vision Tehát ennek a látásnak a részei is to organize society on the basis of scientific reason. Hogy a társadalmak a tudományos tudományos racionalitás által szervezzük, to bring justice and freedom and equality. hogy az igazságot, szabadságot és egyenlőséget biztosítson maga a társadalom. Now there's always been the neo-Marxist critique of this vision. Ennek a víziónak mindig is megvolt a neomarxista kritikája. These social institutions are not neutral. Hogy ezek a szociális intézetek nem semlegesek. They're not based on scientific objectivity. Hogy nem a tudományos semlegességre, objektivitásra épülnek. They're constructed by the rich and the powerful. Tehát ezeket mindig a gazdagok és a hatalommal bírók teremtik meg. So they might maintain power. És ennek célja az, hogy ők meg tudják tartani a hatalmukat. These institutions are oppressive, but they're masked by these claims, false claims to objectivity. Tehát ezek az intézmények tulajdonképpen elnyomóak, de ezt a maszkot fölveszik, és azt próbálják elhitetni, hogy ők objektívek és semlegesek. But in many ways that neo-Marxist critique is a very heady, intellectual critique. De ezek a neomarxista kritikai hangok általában nagyon nehéz tudományos vagy akadémiai kritikai hangok. But that critique has joined the spirit of postmodernity. És akkor ez a kritika kapcsolódott a posztmodern lélekkel. Has become more radicalized. És ezáltal radikalizálódott. Has become more pervasive. És ezáltal sokkal mindent átfogóbbá lett. Has become more popularized. És így a nyilvánosság felé is jobban populárissá vált. So that the young people in our churches are filled up with what some would call a neo-Marxist postmodernity. Tehát tulajdonképpen a gyülekezetnek fiataljai ezzel a neomarxista posztmodern gondolattal vannak tele. Or as it's often referred to in North America, as the woke movement. Vagy ahogy Észak-Amerikát gyakran jellemzik, ez a Woke. woke mozgalom. The modern story had victims. A modern történetnek vannak áldozatai. The poor, a szegények, non-Western nations, a nem nyugati népek, people of color, a színesbőrűek, women, nők, those with a different sexual orientation. azok, akik más szexuális beállítottságúak. And so says this movement, és azt mondja ez a mozgalom, we need to give them a voice and champion their rights. hogy nekünk ezeknek az áldozatoknak hangot kell adni, és küzdenünk kell az ő jogaiért. This is the bigger picture behind the powerful, growing phenomenon for rights for people of different sexual orientations and gender identities. Tehát ez van a mögött, a jogért való küzdés mögött, amit ott látunk a különböző szexuális identitással bírók küzdelmei, vagy pedig a gender, tehát ez a női jogokért való küzdelemért. So that's a general description. Most ez egy általános leírás volt. But I believe we need, as Christians, to start digging deeper. De mint keresztényeknek nekünk mélyebbre kell ásnunk. To the level of idolatry. Az
ideolátria szint, mindegy, a bálványok szintjére. And to understand the human spirit. Hogy megértsük az emberi, a humanista szellemet. Why is modernity collapsing into postmodernity? Miért omlott a modernitás a posztmodernre? I want to start with a well-known parable by Friedrich Nietzsche Nietzsének egy jól ismert példájához szeretnék nyúlni. called The Madman. Az őrült. Maybe many of you have read this parable. Valószínűleg ezt a példázatot már többen olvastátok. It's about a madman who comes into the center square Az őrült, aki bemegy a központi térre, and he begins to accuse all the people there of killing God. és elkezdi vádolni az ott lévő embereket, hogy megölték az Istent. He shines a lantern in their faces and looks at them and says, "You've killed God. You've killed God." Egy lámpást tart az arcukba, és kiabálja, megölted az Istent, megölted az Istent. And they begin to mock him. És akkor elkezdik csúfolni. And then what follows És ami ezután következik, is a soliloquy or a speech that is just chilling in its insight into where Western culture was going. egy érdekes beszéd, ami valójában arra mutat, hogy merre tartnak a nyugati kultúrák. He says we've killed God. Azt mondja, megöltük Istent. Things are getting darker and colder in our culture. A kultúrákban egyre sötétebb, egyre nagyobb a sötétség és a hidegség, egyre hidegebb van. The sponge has wiped away the horizon of history. Egy szivacsal eltöröltük a történelmi horizontját. Then he says this, És ezt mondja, we must become gods ourselves, simply to be worthy of such a terrible deed. nekünk magunknak kell Istenné válnunk, hogy méltók legyünk erre a szörnyű tettre. Now what was he saying in this parable? Mit mond ebben a példázatban? When he refers to killing God, Amikor arra utal, hogy megöltük az he's Istent, speaking of the Enlightenment when God was pushed to the margins of society. akkor a felvilágosodásról beszélt, ahol az Isten a társadalom peremére tolták. And he said it was like lightning had struck in the 18th century. Ez olyan volt, mint egy ilyen villámlás a 18. században, But it was taking a while for the thunder to finally reach our ears. de hogy ennek a törkéssel levezessen, ez hosszú években kell. But that even in the late 19th century, we still did not know all the implications of this deed. De hogy ennek a tettnek az összes lebontását, bár a dörgése hozzánk ért, még mindig nem látjuk át teljesen. And Nietzsche is spelling out those results. És Nietzsche ennek a következményeit sorolja fel, vagy erre mutat rá. A sponge has taken away the horizon of history. Egy szivacs letörölte a történelem horizontját. There's no true story anymore if there's no God. Ha nincs Isten, akkor nincs a világnak egy egyetemes története. No meaning to history. Nincsen a történetnek értelme, jelentése. And what does he mean by we must become gods ourselves? És mit gondol az alatt, hogy nekünk akkor magunknak kell Istenné válnunk? If there is no God, Ha nincs Isten, there is no creator. akkor nincs teremtő. And we ourselves then must establish standards of right and wrong and true and false and good and bad. És akkor nekünk kell magunknak megállapítanunk és megteremtenünk, hogy mi a helyes, mi a rossz, mi az igaz és mi a hamis. Igen, mi a jó és mi a rossz. If there is no God creator, then there's no one to give meaning to our lives and we must make our own meaning. Hogyha nincsen Isten teremtő, akkor nincsen, aki megadja a mi életünk értelmét, és nekünk magunknak kell az életünk értelmét valahogy megteremteni. If there is no God, there's no one who will save us and redeem us. Ha nincs Isten, akkor nincsen, aki bennünket megváltson,
We must become our own saviors and our own redeemers. És akkor nekünk kell a saját megmentőnknek és a saját megváltónknál lenni. The most famous humanist of the United States said exactly that. Amerikának a leghíresebb humanistája pontosan ezt mondta. Humanism is saying we must become our own saviors and our own redeemers. Hogy humanizmus azt jelenti, hogy nekünk magunknak kell a mi megváltónknak és megmentőnknek lenni. And we need aspects of creation that will enable us to save ourselves. És mi a teremtésnek az aspektusai ragadjuk meg, hogy ezzel megmentsük magunkat. Reason, science, technology, economics. Ráció, tudomány, gazdaság, Economics. technológia. In the Reformed tradition, we have spoken here of idolatry. A református tradícióban mi ezeket bálványimádásnak, bálványoknak nevezünk. But people like Leslie Dugan speaks of the messianic significance of these things. Leslie Dugan a messiási jelentőségéről beszél ezeknek a dolgoknak. This is what is going to save us. Mint hogyha ezek mentenének meg bennünket. But we have failed to save ourselves. De mi elvétettük azt, hogy meg tudjuk menteni magunkat. The promises have not been realized. Mert ezek az ígéretek nem teljesültek be. The idols have failed to deliver. Ezek a bálványok megbuktak, hogy meghozzák nekünk, amit ígértek. And there are painful consequences. És fájdalmas következményei lettek. The Enlightenment promised prosperity. A felvilágosodás bőséget, gazdagságot ígért. But the gap between the rich and the poor continues to grow. De a szakadék, a szegények és a gazdagok között folyamatosan nő. And we are destroying our environment to achieve that wealth. És ahhoz, hogy ezt a gazdagságot, ezt a bőséget elérjük, egyre jobban tönkretesszük a környezetünket, a teremtett világot. Enlightenment modernity promised peace. A felvilágosodás modernitása békességet ígért. We see the militarization of the world. És mi pedig azt látjuk, hogy a világ egyre jobban militarizálódik. The threat of nuclear warfare. Ott van a félelem, a nukleáris háborúk fenyegetése. The Enlightenment promised equality and justice. A felvilágosodás az igazságnak egy magas minőségét írta. But there remains rampant social, economic, and racial injustice and inequality. De ott maradt a rengeteg igazságtalanság, szociális és gazdasági téren is. Enlightenment modernity promised freedom. A felvilágosodás modernitása szabadságot ígért. But our technocratic society has led to pervasive bondage and addiction. De a technokratikus társadalom nagyon sok köteléket és megkötözöttséget talált meg. And being controlled by technology, of government, media, and big business. És kontrollálva vagyunk a technológiától, a társadalmaktól, a kormányoktól, a médiától, a nagy üzletektől, a biznisztől. Enlightenment modernity promised happiness. A felvilágosodás modernitása boldogságot ígért. But every year in North America, they run a test called the Happiness Index. De Amerikában a boldogságindex minden évben csökken. And every year it goes down. Minden évben megcsinálják ezt a tesztet, ezt a kutatást, és minden évben csökken. The idols have failed to deliver. Tehát ezek a bálványok elvétették, megbuktak, és nem hozták, amit ígértek. Postmodern people know that. És a posztmodern ember ezt ismerte. There's evil and pain in the world. Hogy gonoszság van és fájdalom és szenvedés van a világban. There are victims. Vannak áldozatok, There's injustice. van igazságtalanság, And a host of painful consequences. és rengeteg fájdalmas következmény. But isn't this precisely what the Bible says will happen when you serve idols? Pontosan ez az, amit a Biblia
Biblia megígér, hogy ez fog történni. That when we exchange the truth of God for a lie, Hogyha az Isten igazságát hazugságra cseréljük, and worship and serve created things, és a teremtett dolgokat imádjuk, God gives us over. akkor Isten átad ezeknek bennünket. That's from Romans 1. Ez erről beszél a római levél első része. And Paul is writing in keeping with the Old Testament prophets. És Pál az Ószövetségi prófétákra építve írja ezt. Who constantly warn Israel of the destructive consequences of serving the gods. Az Ószövetségben, ugye, ahol a proféták állandóan figyelmeztetik a népet, hogy milyen következmények lesznek annak, hogyha ők bálványokat szolgálnak. Ezekiel says, Ezekiel azt mondja, you will suffer the penalty and bear the painful consequences of the sin of your idolatry. hogy meg fogjátok szenvedni a büntetését és a szörnyű következményeit a ti bálványimádásoknak. Our idols and our messiahs have failed to bring salvation. A bálványok olyan messiások, olyan szabadítók, akik beledugtak, elvétették azt, hogy valóban elhozzák a megváltást. And so, how does this translate to people post-modernity on the streets? A kérdés az, hogy ezt hogyan tudjuk lefordítani az utca embere számára. Hogyan érinti őket. My son-in-law is the pastor, is my pastor A vőr az én lelkészem, in Vancouver. Vancouverben, The church, maybe 500, 600. egy 5-600 lelkes gyülekezet. Post-modernity permeates the waking lives of the members of his congregation every day. És a posztmodernitás abszolút meghatározza a gyülekezet életét a mindennapokban. It's not simply a matter of doing rational analysis, it's what lives in their hearts. És nem arról van szó, hogy most akkor csinálunk egy racionális analízis Istenről, bár hogy ez jön a szívükből, ez jön belülről, ez határozza meg őket. And as I teach pastors in Phoenix, És ahogy Phoenixben a lelkészeket tanítom, they would say that the postmodern spirit, which is a little less strong in the U.S., is beginning to grow ever more powerfully in their congregations. azt mondják, hogy a posztmodern lelkiség, ami a USA-ban egyébként nem volt annyira erős, most folyamatosan erősödik. What are the kinds of things these pastors see? Mik azok a dolgok, amit ezek a lelkészek látnak? The first might be obvious. Az első talán nyilvánvaló. People are suspicious and skeptical of all truth claims. Az emberek megkérdőjelezik, és nagyon, tehát kételkednek mindenféle igazsággal fellépő igénnyel szemben. There's a relativism and a pluralism in the air they breathe. A levegőben, amit magukba szívnak, az tele van relativizmussal és pluralizmussal. Secondly, Másodszor, there is a distrust of all social institutions. van egy hatalmas bizalmatlanság mindenféle szociális rendszerrel szemben, intézménnyel szemben. And this is characteristic of the right and the left. És ez jellemző mind a jobb, mind a bal oldalra. Don't trust the media, Ne bízz a médiának, fake news. mert mindenféle fake híreket. Don't trust the democratic processes. Ne bízz a mindenféle demokrata folyamatokban, Stolen elections. mert a választások is meg vannak bagrálva, és el vannak lopva. Don't trust the justice system. Ne bízz az igazságszolgáltatásban. Defund the police. A rendőrség is ne támogasd. Köszönöm. Look at the Supreme Court justices. Csak nézz a legfelsőbb bíróságra. Don't trust big business, they're only about their own profit. Ne bízz bennük sem, mert ők is a saját, mindenféle biznisznek a saját profitjuk által vannak orientálva. It became clear in COVID, don't trust medical establishments, hospitals.
És a Covid-ban nyilvánvalóan lett, hogy van egy ilyen hangulat is, hogy ne bíz az orvosi intézményben sem, a kórházakban. And even churches can't be trusted. És ennek a sornak a folytatásaként már ott vannak az egyházak, a gyülekezetek, azok sem megbízhatóak már. These institutions have failed to bring justice and equality and freedom. Mert ezek az intézmények elvétették azt, hogy valóban igazságot, békességet, szabadságot hozzanak. But the third spirit that lives in the heart of these people, de a harmadik dolog, ami ezeknek az embereknek milyen a szívében van, and I shouldn't say these people, I should say us, és azt kell mondanom, hogy ezeknek az embereknek, hanem nekünk szívében van. Is this growing angry protest against the modern story and what it's perpetrated against minorities. Az a növekvő tiltakozás a modern történettel szemben, ami a kicsiknek az elnyomásához vezetett. It's treated women, ahogyan a nőket kezeli, the poor, ahogyan a szegényeket the kezeli, gay person, ahogy egy homoszexuális embert kezel, the non-white person, vagy a nem fehér embert kezeli. unjustly. Nagyon sok igazságtalanság van ebben. And this continues to feed the social justice movements of the left. És ez folyamatosan táplálja a szociális igazságokért küzdő baloldalt. And it is a very powerful spirit. És ez egy nagyon erőteljes lélek, I work in North America. ami Észak-Amerikát meghatározza. And then the fourth thing A negyedik dolog is what I call mind-numbing consumerism. és ezt én mind-numbing konzumerizmusnak hívom, butító fogyasztói társadalomnak, vagy fogyasztásnak. A consumerism of goods and experiences A fogyasztói társadalom javai és tapasztalatai, that fills the void that is left by the absence of any kind of story giving meaning to life. ez tulajdonképpen kiszorítja azt, hogy bármilyen nagy történetnek bármilyen jelentése is jelentősége legyen. Postmoderns are embarrassed by their oppressive past. A posztmodern ember szégyelli azt az elnyomó múltat, amiből jön. They have a fear and a pessimism about the future. És van egy félelem és pessimizmussal néz a jövőre. And so there is a presentism, living in the present. Van egy ilyen prezentizmus, a jövő, vagy jelenizmus, hogy egy jelenben élni és ott mindent megragadni. And it fits well with lives that are dominated by social media. És ez nagyon jól összeépít azokkal az életekkel, amiket a szociális média, Entertainment, media, azokkal a hazugságokkal nagyon jól összefonódik, ami a szociális média kommunikál felénk, and a consumption of experiences. és a tapasztalatoknak a konszumson. An escape. A felemésző tapasztalatokkal. An escape into our technologically created worlds. És ez egy menekülés a technológiai kreatív világban. But with all this protest and pushback against the modern story, De minden tiltakozásával és a modern történetnek az elbökésével the central commitment of modern humanism has not been touched or dislodged. a modern gondolkodásnak a központi magja mégsem lett ezáltal érintve vagy elutasítva. But in fact, it's been deepened. Sőt, még inkább mélyítve lett. And that is that we as human beings are autonomous. És ez pedig az, hogy mi emberiség autonómok vagyunk. Az autonómia igényes vált. We are a law unto ourselves. Mi saját magunknak szabjuk a törvényt.
There's nothing higher than human beings. Nincs annál magasabb, mint az ember. Or the way that this is expressed in the United States, we are free. Az Egyesült Államokban ez úgy van kifejezve, hogy mi szabadok vagyunk. It's autonomy. Tehát ez az autonómia. Establishing our own standard of being. Amivel a saját standardjainkat és a jelentésünket meghatározzuk. And this is an individual autonomy. És ez egy individualista autonómia. Each person has a right to look for their own happiness. Minden személynek megvan a joga, hogy a saját boldogságáért küzdjön. And establish what is good for themselves. És megteremtse magának azt, ami neki jó. In modernity, A modernitásban this freedom was the basis of building a better world. a szabadság volt az alapja annak, hogy egy jobb világot építsünk. In postmodernity, A posztmodernben this freedom is deteriorated to each individual deciding for themselves what makes them happy. ez a szabadság szét lett választva, és minden individuumnak az alapjává válik, hogy eldöntse, hogy neki mi a boldogság. It's been called the expressive individualism of postmodernity. Ez a kifejezett individualizmus a posztmodernizmusnak. I can determine my own nature, Én meghatározhatom, hogy mi az én természetem, my own sexual identity, az én szexuális identitásomat, my own gender. az én nememet, I can make myself whatever I want, azzá alakítom magamat, akivé akarok. and there are no boundaries. Nincsenek határok. And so there's a paradox at the very heart of postmodernity. És ez a paradox ott van a posztmodernnek a szívében. On the one hand, postmodernity is this rejection of the modern humanist story. Egyrészt a posztmodern, a modern humanista történetnek az elutasítása, Autonomy has failed. hogy az autonómia tulajdonképpen megbukott. On the other hand, the deepest conviction of the modern humanist story is coming to full and consistent expression. És a másik oldalon meg a legmélyebb valója a modernitásnak egy ilyen személyes, nagyon mély kibontakozásban virágzik. A celebration of autonomy. Az autonómiának az ünneplése. Autonomy expressing itself with no limits. Az autonómia, ami határok nélkül oldja ki magát. And the area that I'm finding in the US, Canada, Chile, and Brazil is that this is most expressed in the area of sexuality and gender. És a terület, amiben én ezt a legerőteljesebben látom kibontakozni az Egyesült Államokban, Kanadában, Brazíliában és Chilében, ez a gender és a szexualitás kérdése. So idolatry brings painful consequences. Tehát a bálványimádás nagyon fájdalmas következményeket hoz. Rejecting God's good creation order brings pain and the curse. Isten jó teremtési rendjének az elutasítása fájdalmat és árkot hoz magára. Yet God created humanity for blessing. Mert Isten az emberiséget arra teremtette, hogy áldott legyen. Richard Bauckham, who was one of my favorite New Testament scholars, Richard Bauckham, aki az egyik kedvenc új szövetséges teológusom, says this: blessing is in the most comprehensive sense God's purpose for His creation. Azt mondja, hogy az áldás az a legtágabb, minden magába foglaló fogadó, amit Isten az ő teremtett világának szánt. God wants humanity to flourish. Isten azt akarja, hogy az emberiség virágozzon, bontakozzon ki az ő teljességében. To delight in the abundance of created life. És örvendezzen a teremtett világnak a teljességében, a gazdagságában. But we have forfeited that in our rebellion. De mi ezt a mi lázadásunkkal elveszítettük. And we've experienced the curse of our idolatry.
És a mi bálványimádásunk átkát tapasztaljuk. God's answer Isten válasza was to set out on a long journey to restore blessing to humanity in the world. egy hosszú történet, amiben az ő célja az, hogy megváltsa a világot. Promising Abraham, I will bless you and all nations. Megígérve Ábrahámnak, hogy megáldalak téged és rajtad keresztül a föld minden nemzetségét. That promised Abraham looks back to Genesis 1. És ez az Ábrahámnak tett ígéret visszatekint a Genesis 1-re. Restoring the blessing of creation. Vissza helyreállítani a teremtés áldását, a teremtett világ áldását, áldott állapotát. And forward to the New Jerusalem of Revelation 22. És előre tekint az új teremtésre, a Jelenések könyve 22. And the center of this story. És ez van a középpontjában. The blessing is accomplished in the death and resurrection of Jesus Christ. A központjának a történetnek a Jézus Krisztusnak a halála és feltámadása, ami ezt az áldást valóságosá tesz. And through that story, és ezáltal a történet által God's people are called to be a picture and a preview of what blessing looks like. az Isten népe, az ő emberei kell, hogy legyenek az előképe. In every place in the world. Akit meglátszik az, hogy milyen ez az áldás a világ minden részén. And how living into the Word of God Hogy mit jelent az Isten igéje szerint élni. is not confining, but brings flourishing. Hogy ez nem lenyomó, hanem ez gazdagságot és teljes bőséget hordoz. Won't be my time. Az időm lassan eltelik. And we started late, a little bit late, and I'm on my last point. Kicsit későn kezdtünk, most már az utolsó pontnál vagyok. But it's too important to rush. De túl fontos az a pont ahhoz, hogy csak átrohanjunk rajta. So what I'm going to do is I'm going to leave it and start the second lecture with it. Tehát most akkor inkább itt befejezem, és a második előadást ezzel a ponttal fogom kezdeni. And start with this question. Ezzel a kérdéssel. What kind of people should the church be in this postmodern world? Milyenek legyenek ebben a posztmodern kultúrában az egyháznak az emberei, If they are to be faithful. hogyha hűségesek akarnak lenni az elhíváshoz. So we'll stop there, and I'll pick up with that sixth point. És ezzel a hatodik ponttal fogunk kezdeni. And we can have a half hour for questions. És akkor van egy fél óránk kérdésre. Azt jelenti, hogy az által használt bibliai fogalmak is
a great comment. Ez egy nagyon jó megjegyzés. I have so much I want to say. Olyan sokat mondanék erről. When I took a period of time to read the Enlightenment thinkers of the 18th century, amikor a 18. századnak a felvilágosodási gondolkodóiról olvastam, I was shocked how much biblical language they were using to describe this, what they call the city of man rather than the city of God. Engem sokkolt az, hogy mennyire erősen bibliai fogalmakat használtak arra, hogy leírják ő általában ugye az ember városát, az Isten városa helyen. Some of them sounded like, well, they sounded like they knew Isaiah and Revelation very well. Némelyik úgy tűnt nekem, hogy nagyon is jól ismernék Ézsaiásnak a jelenések könyvét. One person that describes the Enlightenment describes it this way. Valaki, aki a felvilágosodás elemzi, ezt így írja el. That the Enlightenment thinkers took down the structure constructed by Augustine and then rebuilt it with the materials. Hogy a felvilágosodás Augustinusnak a rendszerét mondja le, és építi fel a saját anyagában. And so their vision of what salvation looks like. Tehát a látásuk, a víziójuk arra nézve, hogy mi a megváltás. Is permeated with biblical language. Tele van bibliai nyelvezettel, szóhasználattal. Szabadság. Justice. Igazság. In many ways, the word happiness was much closer to the word blessing. Ami tulajdonképpen sokkal közelebb áll az áldott állapot leírásához. But as the story changed, de hogy megváltozott a keret történet, those words took on different meaning. Ezek a szavak más jelentés tartalmat terhet meg. And I find one of the most difficult things in dealing with Americans. És ez az egyik legnehezebb dolog, amikor amerikaiakkal van dolgunk. It's taken me a long time to understand that strange country. Nekem hosszú időbe tellett ezt a furcsa országot megértenem. But one of the most difficult things I find de az egyik legnehezebb dolog, ami ebben is how Christians use this language in such a humanistic way. Hogy ami engem ebben megrázott, hogy a keresztjének is ezt a szóhasználatot, ezt a fogalomrendszert mennyire ilyen humanista töltettel használják. You'll see it football games and basketball games. Látod a futball és a basketball, kosárlabda játékokat. And the truth shall set you free. És az igazság téged szabaddá tesz. And freedom is just throwaway autonomy. És a szabadság egy ilyen autonóm going, tehát hogy gold dobjon tehát teljesen autonóm értelmezése van a szabadságnak. So the question is what to do. Tehát a kérdés az, hogy mit tegyünk. What words can be recovered? I mean, it's biblical language. Tehát, hogy hogyan tudják ezek a szavak a helyreállítást, a bibliai szóhasználatban visszanyerni az eredeti értelmüket. I spent the last 6 months of my life digging in deeply to the book of Galatians. Az elmúlt 6 hónapban nagyon komolyan foglalkoztam a Galata levélben és annak a mélységeiben. And what a different view of freedom Galatians presents than the American idea of freedom. És arra csodálkoztam rá, hogy a Galata levél mennyire más szabadság fogalommal él, mint ami az amerikai szabadság fogalom. So it seems we can't get rid of that language. Tehát úgy tűnik, hogy ennek a nyelvnek a minden hozadékától nem tudunk megszabadulni. But work hard in our congregations to fill that language with the content of the gospel. De mindent meg kell tennünk, hogy ezt a szóhasználatot az evangélium tartalmában töltsük meg a gyülekezetünk számára. That's one of the things that cross-cultural missionaries understand very well.
Ez valami olyan, amit a cross-kulturális, kultúrák közötti misszionáriusok értenek meg igazán jól. That they start with the language of a people. Mert hiszen ők elkezdenek dolgozni azzal a nyelvvel, amit az a népcsoport beszél, ahova mennek. That language has been deeply shaped by the pagan worldview. És ez a nyelv, ez a szóhasználat erősen meghatározott az ő pogány világi nézetük által. And the only way to communicate is using that language. És az egyetlen módja az evangélium kommunikálásának, hogy használni kell az ő nyelvüket. But filling the language with new content. De új tartalommal kell megtölteni ezt a nyelvet. That's what the Gospel of John does, for example, with the word logos. Ez az, amit például János tesz a logos szóval. And so we have to fill that with new content. Tehát új tartalommal kell megtölteni. But it's going to mean that the people of God must be immersed in the different story that gives that new content, that biblical content to those words. De ez azt is jelenti, hogy az Isten hívet be kell hívni, és be kell oltani, vagy helyezni abban a nagyobb történetben, ami az Isten története, ami ezeket a kifejezéseket új tartalommal tudja megtölteni. There's a seminary in the United States Az Egyesült Államokban volt egy teológia, that had one of their 10 core values, this. aminek a 10 alapértéke közül az egyik a következő. I've not seen this anywhere else, Sehol máshol nem láttam ilyet. but I'm convinced it's exactly right. De meg vagyok győződve róla, hogy ez helyes. And that is that every preacher of the gospel Azt mondja, hogy az evangélium minden hirdetője is preaching cross-culturally. Cross-kulturálisan hirdeti az igét. Because they have to move from a Hebrew and Greek culture into the Hungarian/Romanian or Canadian or whatever culture. Mert a görög, a héber kultúrából meg kell, hogy érkezzen a magyar, vagy a román, vagy a kanadai, vagy az amerikai kultúrába. And so learning to speak the gospel cross-culturally means learning to fill the words with the meaning. Tehát cross-kulturálisan kommunikálni az azt jelenti, hogy megtanulni a szavakat, megtanulni új tartalommal. And one more comment that struck me about what you said. Még egy megjegyzésem, ami engem megragadott abban, amit mondtál. It's the word blessing. Az áldás szó. I don't know how it is here. Nem tudom, hogy ez itt hogyan jelenik meg. In North America, the word blessing has become very cheap. De Észak-Amerikában ez az áldás szó egy nagyon olcsó szó lett, egy kiürült. Bless you, Esther. Isten áldjon meg. What do you mean? Mit értesz ez alatt? I don't know, but it sounds nice. Bless you. Nem tudom, de valami kedvesen hangzik. Áldás. It's been cheapened in North America. Isten áldja meg téged. Ez azért nagyon könnyedén, jelentés nélkül mondjuk Észak-Amerikában. In Galatians 3 verse 8, Csak Galata 3:8-ban we're told that God preaches the gospel for the first time by saying he will bless the nations. That's the gospel. azt mondjuk Isten így közli először az ő üzenetét, az ő evangéliumát, hogy megáldja a nemzeteket. Ez az evangélium. So my context, I'm trying to recover that word too. Tehát, hogy az én kontextusomban az áldás szót magát is új tartalommal kell tölteni, vagy annak is helyre kell állnia. It's a great comment, but it's easier said, fill the words in new content, easier said than done. Ez egy nagyon jó megjegyzés volt, vagy felvetés volt, de hogy sokkal könnyebb mondani, hogy töltsük meg ezeket a szavakkal új tartalommal, mint ahogyan ezt megtenni, sokkal nehezebb. Köszönöm.
I'm understanding you right, hogyha jól értettelek, I hear from Esther that the concern that if we focus on bringing the gospel locally, we can lose a global vision. hogyha mi, tehát hogy az az aggodalmon, hogyha mi lokálisan odafigyelünk, hogy hogyan adjuk tovább az evangéliumot, akkor elveszítjük ezt a globális fókuszt, az egyetemes fókuszt. That's certainly a danger. Ez mindenképpen veszély. But it should not be the case. De nem kellene, hogy így legyen. As I look at the church in Antioch in Acts 11 and 13, hogyha az antiókiai gyülekezetet nézzük meg, az apostolok cselekedetei 7. és 13. részében, they were living, élték, speaking, beszélték, and doing the gospel és cselekedték az evangéliumot within their community. A saját közösségükön belül, And people were being gathered in. és összegyülekeztek, But in chapter 13, they lift up their eyes de a 13. részben felemelték a tekintetüket, and they say communities like this have to be established in every part of the Roman Empire. és azt mondták, hogy ilyen közösségek kell, hogy szülessenek a római birodalom minden részén. And so the Antioch church, which was so faithful in its own context, És ez az antiókiai gyülekezet, amelyik nagyon is hűséges volt a saját kontextusában. sends Barnabas and Paul to as far as Rome. Kiküldi Barnabást és Pált egészen Rómáig. So if that was the thrust of your question, I think that we need that local and that global. And without both, the church will be in trouble. Ha jól értettem a kérdésedet, akkor erre az a válaszom, hogy nem mind a két irányba tennek. Míg lokálisan odafigyelünk erre, a globális, az egyetemes egyházra is figyelünk kell, és az evangéliumot vinni kell a föld végső valójáig. Did that address your concern, or did I maybe miss it? Ezzel válaszoltam a kérdésedre, vagy a kérdés fókuszált elvétettük? Részben igen, csak hogy egy párhuzamos világban élünk, ahol a modern gondolkodás összeálló posztkeresztényé válaszol, akkor mi tulajdonképpen csak lokálisan tudjuk megélni a hitünket, hiszen a világ felé ezt az egyetemes narratívát hiába mondjuk a megváltásnak a narratíváját, az Isten szeretetének a narratíváját, de el kell fogadnunk azt, hogy lokálisan éljük meg a hitünket, két külön világ létezik, az egyik egy istentelen, posztmodern vagy posztkeresztény, és egy olyan, hogy még mindig a régi történetekhez a narratívákat ragasztunk. Ezt a kettőséget nem tudjuk meg. I'll again take my own church in Vancouver. Nézzük megint az én Vancouveri gyülekezetemet. Over the past 2 or 3 years, Az elmúlt 2-3 évben we've seen that church grow threefold or more. ez a gyülekezet kb. A 3-szorosára, vagy még nagyobban növekedett. And many of the people coming in have absolutely no contact whatsoever with the Christian faith before they come to faith. És az új emberek közül, akik csatlakoztak a gyülekezetünkhöz korábban, ezeknek az emberek nagy részének semmi kapcsolódása nem volt a keresztény hithez. Egyáltalán. Here's an example. Egy példa. My wife was doing a Bible study with women. A feleségem nőkkel megvezetett egy bibliakört. And within 1 minute of the Bible study beginning, És a bibliaóra elkezdése után az első percben the lady says, Jesus, I know who he is, but who's the Apostle Paul? megszólal egy hölgy, és azt mondja, hogy Jézus, oké, róla már hallottam, hogy ki ez a Pál apostol? All of a sudden my wife realized we're dealing with a postmodern world, 3 generations away from the Christian faith. A feleségemnek rá kellene döbbennie, hogy egy posztmodern világban vagyunk 3 generációval a keresztény hit után. And in Vancouver, if you want to use the language, we're in the middle of a mission field. És hogyha Vancouverben
használod a keresztény üzenetet, nyelvet, akkor tulajdonképpen úgy kell beszélned, hogy missziós területen vagy. Where less than 10% of people ever enter a church for any reason. Vancouverben kevesebb mint 10%-a a lakosságnak lép be valahol bármilyen indókkal egy templomban. We got a huge mission. Tehát ez maga a misszió. But over the last 3 months, Az elmúlt 3 hónapban we've commissioned at least 2 people to go out. One of the person last week to go to Africa. De az elmúlt hónapban 2 embert is kiküldtünk, hogy menjenek és vigyék az evangéliumot Afrikába. In a place where there's a number of tribes that have never heard the gospel. Ahol olyan törzsek élnek, akik soha nem hallották még az evangéliumot. So yes, postmodernity does highlight the mission field, if you will, of Europe and North America. Igen, a posztmodernitás rávilágít arra, hogy maga Észak-Amerika és Európa is missziós területté vált. But hopefully it doesn't take away our vision for the ends of the earth. De reménység szerint ez nem veszi el a mi figyelmünket és fókuszunkat arról, hogy a világ végéig is hirdetni kell az evangéliumot. I did my best. Megpróbáltam. Például az, hogy főleg én olyan látom, keresztény körülbelül szeretjük kritizálni a marxistákat, de például az a kritika, amivel illették a kapitalizmus, az talán keresztényképpésről lenne megvallani, hogy mit tesz velük. Tehát, hogy röviden a kérdés azt mondja, hogy rendben van a régi kifejezéseinknek, megadjuk az eredeti jelentését, de mennyiben kell megtanuljuk a másik nyelvezetet, és mennyiben kell abban a nyelvi kontextusban gondolkodnunk. That's a great question. Nagyszerű kérdés, And a big one. és nagy kérdés. I grew up as a Baptist, Baptistaként léptem föl, and I was drawn into the Dutch Reformed strain of the Reformed tradition. és aztán pedig a holland református irányába kerültem be a református tradíciónak. And one of the things that really attracted me from the Dutch Reformed tradition, people like Boss and Bavinck and Kuyper, És ami engem a holland reformátusoknál megragadott, mint Boss, Bavinck vagy Kuyper, was that they gave me tools to answer exactly this question that you're asking. hogy eszközöket adott pontosan arra a kérdésre, amit te most fölvettél. To put it simply, Egyszerűen fogalmazva, that everything you analyze minden, amit analizálsz, both has creational insight mindennek van teremtettségbeli tartalma, that has also been misdirected or distorted by idolatry. és minden meg is van csavarva és rossz irányba állítva a bálvány miatt, a bűn miatt. And so, let me give an example. In the United States, Hadd mondjak egy példát az Egyesült Államokban. movements of social justice, A szociális igazságmozgalom the right
A jobb oldalon sees the deeply idolatrous distortion, the neo-Marxism, the post-modernity. Látja a neomarxista elhallást. And the left És az bal oldalról, says social justice. Shouldn't we all be for justice? ahol pedig azt látjuk, hogy hát szociális igazságosság. Nem mindenkinek ezért az igazságosságért kéne küzdeni? And yet what a Christian needs to do És amit egy kereszténynek tennie kell, is say a biblical vision of justice legyen egy bibliai látás, a víziója az igazságosságról, is going to differ from a left-wing understanding of justice. ami különbözni fog a baloldali igazságértelmezéstől, But it's going to say they've seen something right and true about the world. de megállapítja, hogy igen, van benne igazságtartalom, látnak valami igazságot és ami valóságos ebben a világban. So our analysis should always be looking for the creational insight and then looking how that insight has been distorted by idolatry. Tehát a mi analízisunknak úgy kell mindig történnie, hogy keressük a teremtésben kapott jót abban a dologban, és azt, hogy hogyan lát az eldeformálva. So in our seminary, A mi szeminárium teológiánkon we do a lot of this. egy csomó ilyen munkát végzünk. Analyzing the spiritual movements of our culture. A kulturális, spirituális mozgalmainak az analizálásával foglalkozunk. Asking what have they got hold of that is true to the biblical story. Mi az, amit megragadtak az igazságból, ami a bibliai történet szerint is igaz, és helyes? And how has that insight been distorted by idolatry? És hogyan van ez mégis a bálvány miatt aztán meg kipicamítva vagy hol vannak a genert kapok? I think it's really difficult. Ez egy nehéz munka. But I think it's a skill that pastors desperately need if they're going to help their congregations be faithful. De ez egy olyan képesség, amire szüksége van a lelkészeknek, hogyha a gyülekezeteket a hűséges keresztény életre akarják tanítani. So you say, how far should we go? Tehát ha azt mondod, hogy milyen messzire kell mennünk, Maybe that's not the question. talán nem ez a kérdés, How concerned should we be about justice? hanem mennyire kell nekünk az igazságért aggódni. As concerned as God is. Mert az igazságért Isten aggódik, ez az Istennek a ügye. Or what kind of justice? De mit jelent ez az igazság, ami az Isten számára fontos? Nyugodtan lehet angolul is kérdezni, és akkor fordítom magyarra. Okay, so thank you for a very intriguing lecture. Köszönjük szépen az előadást, ami izgalmas volt. It raises a lot of questions, and we have no time to discuss them all. Nagyon sok kérdést rajta, nincs mindenre időnk. In which I would like to connect to this last topic that you mentioned. I think it is a little bit simplified to look at the church as if dealing with postmodernism alone or as such. Or as if we would be at the crossroads of the biblical or the church narrative and the postmodern narrative. Because there is a third way as well, against which postmodern is rebelling, which is not the church. There is another way, conservative or whatever you would like to call modern way. And I think that we have to be conscious about this fact, because modernism or conservatism can hijack the church's ideology. It would like to go along, or they would like to go along, against postmodernism, but still I do not think that modernism and church is the same, or conservatism and the church is the same. And that is, at least in our context, in our perspective, that is the true danger. The church being hijacked by rightist ideologies, parties,
küzdeni a posztmodernrel szemben. És úgy gondolom, hogy mai egyházként fontos figyelemmel lenni arra is, hogy nem csak a posztmodern, hanem a modern, vagy a korábbi tradicionális sem ugyanaz, mint a kereszténység. És ebben az erdélyi vagy magyar kontextusban ez nem egy kis veszély, hogy ismerjük a jobboldali és az egyháznak a nagyon erőteljes összefonódását, aminek én komoly veszélyt látom. Tehát, hogyha úgy tekintünk, hogy csak két út van, és nem három, amiben gondolkodok, az számomra egy leegyszerűsített világkép. I just want to say three things. Három dolgot szeretnék mondani. Number one, amen. Amen. Ez az első. I agree with everything you just said. Mindennel egyetértek, amit mondtál. Number two, Kettő. when I'm in the United States, it's the same thing. Az Egyesült Államokban is ugyanez van. Especially in conservative Arizona, Különösen is a konzervatív Arizonában, where the ideology of the right is more dangerous to the church than the ideology of the left. ahol a jobb oldalnak az ideológiája sokkal veszélyesebb az egyházra nézve, mint a bal oldalnak az ideológiája. Something like this, 80% of the evangelical church is captured by the right and about 20% by the left. A gyülekezeteknek 80%-a a jobb oldallal van összefonódva, míg a 20%-a a bal oldallal. So we give equal opportunity critiques. Tehát a kritikának egyforma lehetőséget teret adunk. But thirdly, and this is complex, and would take a lot more discussion. És a harmadik, ami nagyon komplex, és amire sokkal több idő kellene megbeszélni, There is the old right and the old left in the United States is breaking apart. a régi, az öreg jobb és bal oldal esik szét most Amerikában. The new right, celebrated or embodied by Trump and his followers, Az új jobb oldal, ami Trump a személyhez kötődik, és az ő követőihez, és őt ünneplik, is taking on all kinds of postmodern themes into their whole way of living and thinking. egy halom posztmodern sajátosságot épít be, ami része. And so as we look at the American setting, Hogyha az amerikai kontextusban nézzük, you see a quadrant. egy négyszöget látunk. The old right and the old left, the new right and the new left. A négyszögben van a régi jobb és bal oldal, és az új jobb és bal oldal. And the vertical part of that quadrant is modernity, postmodernity. És hogyha a vertikális részét nézzük, akkor ez a modernitás és a posztmodernitás. Very complicated. Egy nagyon komplex rendszer. But you're right, and the only reason I did postmodernity is that's what I was asked to do. És igazad van, ami miatt én most a posztmodernről beszéltem, az az, hogy ez volt a feladatom, ez volt a címe az előadásnak. Take a break.